Hátamról pattog a PB van. Ez jó. Ja, bezárta az aj? Ja. Kifele nyílik, vagy befele? Kifele. Rúgja bele. Hát oda támaszkodik, azt nem tudom, hogy szabályos-e vagy. Jó, akkor én kívülök. Hagyjál, kicserélem. Megvan! Kurva életben! Hát hát hogy nem tudom. Megvan! Bocs, jó, menjél. Megvan! Megvolt! Halott vagyok. Halott jön! Megvolt! Egy, mehet! Megvolt! Ott jön meg, Viktor, tartson ott! Tartson! Oké. Tetőre is vigyázza. Ott a bal oldalán, ahaj, túl. Azt a kura! Lentről is lőnek. Megvolt! Lő a pincéből is valaki. Megvolt! Megvolt! Megvolt!
Megvolt! Csak átment. Jó, megadom majd, előtt még egyszer. Baszom ki. Ja? Jó. Ha már így mondtad. Gránát! Ja, fasz. Ez mi volt? Utalna még egyet. Nem aktiválódott. Érdekes. Nem is hallottam, hogy leesett volna. Itt vannak pontosan. Ó, bazd meg, nem is átottam. Tehát. Itt van egy gumifal mögött, vagy mi az? Megy a VIP hátul! Megy arra VIP-re! Mit van mögött piros? Hát elejé hátba! Nem igaz, hogy nem találtalak el. Vigyázz, itt van a... Oldal. Bal oldalra jönnek. Ott jönnek. Megvolt! Megvolt. Megvolt. Kettő. Hulla jön. Hulla. Hulla. Megvolt. Kurva élet! Megvolt! Megvolt! Helyére, valaki helyére, oda. Fedez! Hey. Ő már halott. Egy lett volna, csak. Ja. Hoppá. Elkaptad? Nem. Nem tudom, hogy az most a halott volt, vagy mi jó? Meg volt, de nem világ is Bocs. Jó. Megvolt!